meg is vagyunk. Jöhet a következő hadovaragató. Tessék, fogd. Sehol ne látszódjon. Nem, várjatok, ez így nem jó. Az aljátszója egy kicsit balra. Nem jó, hogy jó. Arra is kell figyelni, hogy a ez akkor sem jó. Engedjen már, hogy én felteszem. De közben ne passzoljon. Köszi. Vidámodom egy kicsit. Gyorsan. Jól néz ki, nem? Nem. Ha akarod, innen irányítanak. Ez nem vagy ide. Egy kicsit balra. Szuper, hogy minden, amit teszem.